Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája: a narcisztikus nem zár le véglegesen semmilyen kapcsolatot. A narcisztikus személyiségzavar egy mélyen gyökerező, komplex pszichológiai állapot, amely önértékelési problémákkal, empátia hiánnyal, manipulatív hajlammal és grandiózus énképpel jár főként együtt. Tehát az ilyen emberek azok gyakran nagyon különlegesnek érzik magukat, és elvárják a különleges bánásmódot is másoktól. Ezen túlmenően a kapcsolataik is meg lehet figyelni, hogy egy sajátos dinamikával rendelkeznek, amelyek sokszor problémásak és fájdalmasak lehetnek mind a narcisztikus számára, mind pedig azok számára, akik velük kapcsolatban állnak. Az egyik jellegzetes viselkedés minta a narcisztikusoknál az, hogy ritkán zárnak le véglegesen bármilyen kapcsolatot, tehát ezt a jelenséget gyakran polcra helyezésnek is nevezik, tehát ahelyett, hogy véglegesen megszakítanák a kapcsolatot egy korábbi partnerrel, a narcisztikus inkább azt csinálja, hogy ezt a partnert ezt egyszerűen felteszi a polcra a többi mellé. Ez azt jelenti, hogy fenntartják a kapcsolatnak a minimális szintjét, tehát nyitva, hagyva az ajtót egy jövőbeli esetleges újrakapcsolódásra, ha úgy döntenének a narcisztikusok, hogy ez az illető, ez valamilyen okból kifolyólag, de hasznos lehet a számukra. Az eszményi kép fenntartása, tehát egy másik nagyon fontos tényező, amely megakadályozza a narcisztikusokat abban, hogy véglegesen lezárják a kapcsolataikat, az az eszményi kép, amelyet a partnerükről kialakítanak. A súlyos patológiás narcisztikusok idealizálják a partnereiket a kapcsolatnak a kezdeti szakaszában, tehát egyfajta eszményi képet alkotva róluk a fejükben, az elméjükben. Ez az idealizált kép a partnerükről, ez viszont irreális, torzított, tehát nincs köze a valósághoz, de mélyen beivódik a narcisztikusnak az elméjébe. Az eszményi képet viszont nem tudják leértékelni, vagy eltávolítani az elméjükből, ez pedig megakadályozza őket abban, hogy végleg lemondjanak a korábbi partnereikről. Akit érdekel ez a téma bővebben, a videó végére majd beteszem az ajánlott videók közé az osztott fantázia megértését, amely a súlyos patológiás narcisztikusokra jellemző. Narcisztikus kapcsolatok ciklikus dinamikája megfigyelhető, hogy a narcisztikusoknak a kapcsolatai azok gyakran ilyen ciklikus mintázatot követnek, idealizációból, leértékelésből és elhagyásból áll, tehát idealizálás, leértékelés, eldobás, majd hoovering, tehát visszaporszívózás, ez is nagyon gyakori náluk. Az idealizáció szakaszban a narcisztikusnak a partnere, tehát az ő szemében ő nagyon tökéletes, és ilyenkor az összes figyelmet, az összes csodálatot megkapja a narcisztikus partnere, azonban idővel a narcisztikus számára a partnere az elkerülhetetlenül hibásnak tűnik, ez pedig leértékelést, bántalmazást eredményez, tehát ennek ellenére az eszményi kép, amelyet az idealizációs szakaszban kialakítottak az elméjükben, ez megmarad, és képtelen a narcisztikus a végleges elengedésre, mivel ez a kép ez fixálódik a fejükben. Narcisztikusok és az exek, tehát megfigyelhető narcisztikusoknál, hogy nagyon gyakran fenntartják a kapcsolatot korábbi partnereikkel, mivel az ex-partnerek
azok egyfajta tartalékforrásként szolgálnak a számukra. Ez azt jelenti, hogy a narcisztikusok azok nem szakítják meg véglegesen a kapcsolatot az exeikkel, hanem inkább nyitva hagyják az ajtót egy jövőbeli újrakapcsolódásra, mint már mondtam. Ennek az egyik oka az, hogy a narcisztikusok számára, mint tudjuk, nagyon fontos a rendkívül fontos, tehát az állandó figyelem, a megerősítés, amit a környezetükből, a közeli kapcsolataikból is nyernek. Amikor az éppen aktuális kapcsolatok, az valamilyen oknál fogva nem felel meg az elvárásaiknak, vagy éppen befejeződik ez a kapcsolat, akkor nagyon könnyen visszatérhetnek egy korábbi partnerhez, tehát ilyenkor leemel csak egyet a polcról. Az exek mondhatni tehát, hogy ilyenkor egyfajta biztonsági hálót jelentenek, akikhez vissza-vissza lehet térni, ha az aktuális partner már valami miatt nem nyújt elegendő narcisztikus forrást. De viszont belegondolunk ebbe, ez a viselkedés, ez rendkívül manipulatív és önző, tehát a narcisztikusok nem veszik figyelembe az ex-partnereik érzelmi jólétét, szükségleteit, tehát ehelyett inkább a természetes számukra, hogy a saját érdekeikre, a saját szükségleteikre koncentrálnak csak és kizárólag. Az exeknek az érzelmi manipulálása és ez a bizonytalanságban tartás, ez viszont nagyon súlyos következményekkel járhat, tehát az érzelmi bizonytalanság állapotában az exek a félelem és a remény között lebegnek, hát hogy a kapcsolat az majd újra feléledhet, ez viszont megakadályozza az exeket abban, hogy tovább lépjenek, és egy egészséges, stabil kapcsolatot tudjanak kialakítani valaki mással. Ezért nem túl jó ötlet kapcsolatban maradni egy vélhetően narcisztikus személyiségzavaros ex-partnerrel, mivel az elengedés és a túllépés gyakorlatilag így teljesen lehetetlen. A narcisztikus számára viszont ez a fajta viselkedés ez tovább erősíti a saját önértékelésüket, a folyamatos visszatérés a korábbi ex-partnerekhez, akik még mindig elérhetőek számukra, ez megerősíti azon elképzelésüket, hogy ők nagyon különlegesek, mindenki számára fontosak, mindig hatással tud lenni az exre, tehát kontrollja van felette. Mondhatni, hogy az exekkel fenntartott kapcsolatoknak a dinamikája a narcisztikus személyiségzavar egyik legkárosabb aspektusa, tehát az érzelmi bántalmazás és manipuláció, amelyet a narcisztikusok alkalmaznak, nagyon súlyos érzelmi sebeket hagyhat, amelyek hosszantartó pszichológiai problémákhoz vezethetnek. Megfigyelhető tendencia az is, hogy tehát az exek, a narcisztikusoknak az exei, azok hosszas terápiára járhatnak egy ilyen kapcsolat után, hogy visszanyerjék régi önmagukat. Kicsit ismétlem magam, de beszélek még erről a polcra helyezés káros hatásairól, tehát hogy a narcisztikus az nem zárja le véglegesen a kapcsolatokat, ezzel egyfajta érzelmi manipulációt gyakorol, amely az ex-partner számára egy állandó bizonytalanságot eredményez. Mint korábban említettem, ez az állapot, ahol a remény és a félelem az egyaránt jelen van. Tehát itt van ugye a remény, hogy a kapcsolat az majd újra jó lesz, újra éled. Ez nagyon komoly érzelmi megterhelést okozhat. Az ex-partner az fontosan azon töprenghet, hogy vajon a narcisztikus majd most újra megkeresi-e, és ha igen, akkor majd milyen céllal. Tehát ez a bizonytalanság és manipulációs játszva viszont megakadályozza őket abban, az exeket, hogy tovább lépjenek ezen az egészen, és új egészséges kapcsolatoknak a kialakítására összpontosítsanak. A narcisztikus azon viselkedése, hogy nem dob el végleg senkit, tehát mondhatni, hogy fenntartja ezt a függőségi állapotot, amelyből nagyon-nagyon nehéz kilépni. Az ex-partner így mondhatni, hogy egyfajta érzelmi börtönbe kerül, ahol az állandó remény és kétség között vergődve nem képes teljesen felszabadulni a narcisztikus hatása alól. Következő pont, félelem az elutasítástól. Minden narcisztikus erős elhagyatottsági érzésekkel küzd, tehát ők nagyon félnek az elutasítástól, az elhagyástól, és ez a félelem ez egyértelműen jelentős hatással van a kapcsolataikra, az ex-partnereikkel való viszonyukra is. Ez a félelem legfőképpen gyökerezhet náluk a negatív gyermekkori élményekben, ahol az érzelmi szükségleteik azok nem lettek megfelelően kielégítve, és ez felnőtt korban is meghatározóvá válik náluk, tehát milyen befolyásolva a viselkedésüket és a kapcsolataiknak a dinamikáját. Az elutasítástól való félelem az alapvetően az önértékelési zavarokból ered, tehát a narcisztikusoknak szükségük van, mint tudjuk, a folyamatos külső megerősítésre,
hogy fenntartsák az önmagukról alkotott, idealizált énképüket. Az elutasítás viszont ezt a képet fenyegeti, és az ezzel járó érzelmi fájdalom elkerülése érdekében különböző stratégiákat alkalmaznak. Az egyik ilyen stratégia pedig az ex-partnerekkel való kapcsolatnak a fenntartása, vagy mondhatjuk azt, hogy ez egyfajta védelmi mechanizmus. Értem ez alatt, hogy az ex-partnerekkel való kapcsolatnak a fenntartása az egyfajta lehetőséget ad arra, hogy a narcisztikusok mindig rendelkezzenek, úgymond egyfajta érzelmi tartalékkal, tehát az aktuális kapcsolatuk az nem felel meg az elvárásoknak, vagy valami miatt megszűnik, akkor nagyon könnyen visszatérhetnek egy korábbi partnerhez, aki még mindig a rendelkezésükre áll, hiszen ott vannak sorban a polcra felhelyezve. Ez így, hogy állandóan van miből válogatni a polcról, minimalizálja annak a valószínűségét, hogy teljesen egyedül maradjanak, és elhagyatottnak érezzék magukat. Az ex-partnerek, akikhez akármikor tulajdonképpen visszatérhetnek, biztosítják azt az érzelmi hátteret, amelyre szükségük van ahhoz, hogy elkerüljék az elutasítás fájdalmát. Ezért megfigyelhető, hogy a náluk kapcsolatból kapcsolatba ugrálnak, de nem azt mondom, hogy ez minden esetben így van, de ezt gyakran meg lehet figyelni náluk. És akkor még van itt egy pont, amiről beszélek, ez pedig a megoldatlan gyermekkori konfliktusok. Sok narcisztikus élete az alapvetően, ha megoldatlan gyermekkori negatív élményekre épül, amelyek nagyon mélyen befolyásolják a felnőttkori kapcsolataikat és viselkedésüket. Hát ők gyakran egy olyan gyermekkort éltek át, amelyben nem kaptak elegendő figyelmet, szeretetet, elismerést a szüleiktől, vagy a gondozóiktól. Ez a szeretethiány és a figyelemhiány, ez nagyon mély érzelmi sebeket hagyott bennük, és egész életükben arra ösztönzi őket, hogy folyamatosan keressék a hiányzó szeretetet, az elismerést. A gyermekkori hiányérzet miatt a narcisztikusok felnőtt korban is állandóan vágynak a külső megerősítésre, a csodálatra. Ez az érzelmi űr azonban soha nem tölthető be teljesen, mert a gyermekkori sebek azok nagyon mélyen gyökereznek náluk, és folyamatos érzelmi kielégítést igényelnek. Az ex-partnerekkel való kapcsolatnak a fenntartása az egyfajta kísérlet náluk arra, hogy betöltsék ezt a gyermekkori hiányt. És ismétlem, az osztott fantázia megértése az nélkülözhetetlen a patológiás narcizmus teljes megértésében. Ebben a videóban én részletesen levezetem a patológiás narcisztikus párkapcsolati dinamikáját, hogy mit miért csinál. Összességében tehát a megoldatlan gyermekkori negatív élmények azok milyen befolyásolják a narcisztikusok felnőttkori kapcsolatait, az ex-partnerekkel való kapcsolatnak a fenntartása egy kísérlet arra, hogy betöltsék a gyermekkori hiányt, és megtalálják azokat az érzelmi szükségleteket, amelyet gyermekként ők nem kaptak meg. Ez a viselkedés azonban hosszú távon mind a narcisztikus, mind pedig az ex-partner számára nagyon káros, mivel megakadályozza az érzelmi fejlődést és az egészséges kapcsolatok kialakítását, tehát azok a személyek, akik az átlagos, az egészséges primér narcizmustól erősebb narcisztikus megküzdésjegyeket alkalmaznak, vagy netalántán narcisztikus személyiségzavaros spektrumba tartoznak, mindenképpen a pszichoterápia az, ami jelentős javulást hozhat náluk. Én köszönöm a figyelmet, ennyit mára, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, ha gondolod, akkor nézz körül, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ.